aki elveszi. Egy 6000-es, egy PK 6000-es hajtja ezt a négyet. És még hát nagyjából a felét tudja, igaz? Jani? Tehát most a fele teljesítményt kergetem ki belőle. A Jani rakja össze egyébként, őt simogassátok meg a PK-nél. Ő rakja össze, ez az ő keze munkája, ha szar akkor azért, ha jó akkor azért. De egyébként mind jó, kiváló minőségű termékek itt lehet. Itt is megsimogatni, meg ott a Gerinél a sátor végében. Ott van kettő, egy 10 000-es is ki van állítva. Az olyan, hogy szerintem az az erősítő kerülhető. Innentől kezdve egy kis háttérzenével szolgálok, ha most a táplálkozását. Jó, akkor én is elmegyek táplálkozni, és később találkozunk, vagy itt, vagy ott, vagy valahol. Így gyakorlatilag ennyi. Köszönöm szépen, hogy ide jöttetek és meghallgattátok. Nézzük, hol melegszik a gép. Tessék? Ez hol melegszik? Nem tudom, hol melegszik. A kezem milyen talán. Süti a nap. Napsütéstől. Süti a nap, ott meleg. Hát az olyan. Ennek a belsejében nem sok van elektronika, csak nem az a feladat, hogy képet rögzítsen. Ez majd mindjárt.
vagy kigyullad, vagy megnöveli a forralomszámát, kicsit beigazgatja magát, hogy lefeszüljön. A 50 fokos. Mondom, 150 amper, és neked lehet építeni 2 darab csapágyból, meg egy 3-4-es karmantyúból a motort. Ugyanezt meg lehet csinálni ezzel is, ugye itt a VD40 rajta. Tehát csak ki van cserélve ugye mit hívják, ez ugye egy 3-4-es karmantyú, fog meg milyen meleg. Szóval ez, is nézzétek meg, hogy azért ez ennyi dolog nem lesz forró, de azért... Hát azért jó meleg. 44 fok. És mitől forog, hogy elfolyik rajta az áram? Na, először megkérdezem tőletek ezt, utána megmondom, mi a megoldás. Oké, mert most én ezt így nem értem, hogy mitől, Igen, hogy átfolyik azon 150 amper, oké. És csak. Mitől forog? Hol vannak itt tekercsek, meg stb. Sehol. Hát nem sok. Ott van a hőbe. Abszolút a legveszteségesebb valami. Na, mit gondoltok, miért működik? Rádióban megfelelően méretű. Mezei ilyen rádió jó. A videóton valami videó. Majdnem mindnek ugyanez a vége, igen. Majdnem mindnek. Az a jel. Ja, oké. Ja, igazából nem lehet külön megtestélni. Nem tudom, miért csinálták így a videótonnál, de ezt így találták ki. Még olyan sárga. Olyan sárga. Jó, hangerő van. Igen. Nincs? De a sávszélessége maximum 39. Lesz magadnak egy? Nem terveztem. És rakom ide ebbe bele, vagy hátulra. Annyi, hogy a homlokodra teszed, Én a hátuljába a kezedkel megtalálni azért valamit azért, hogy kellenek. A végibe. Az volt, hogy mit És egy rádiónak mi volt az átvitele, mert igazából ez a másfél watt kimenő teljesítmény. És ezzel a kis WhatsApp igen. Az igazság szerint elegendő méretezés. Nem voltak butákot sem a mérnökök. Van előterhelés rajta, mint minden normális csövesen. Igen, ez egy 100 ohmos, igen. A 100 ohmos ez onnan jönnek, nem ohmos, nem is tájszólás, hanem az orosz Nem orosz. ellenállásokon. Nem az oroszon is, meg a Lininek volt még a gyári kapcsolásában. Elvetült. Arra mondta, hogy nem ohmos, elmos. Jó, akkor. Kimenet van, 4 ohm van. És hogy 4 ohmon kell számoljon. Ott nem nyúlkász. Jó, ott ne nyugálja? Igen, oda ne, igen. Hát, Nem, csak hogyha nem megfogod. kell leválasztó se. Jó van. Nem is a... Már veszi. Igen, be van kapcsolva. Tehát azt a 80 Hz-et azt visszalapítani. Ja igen, meg akartad nézni, hogy egy kábel csinál. Majd mindjárt, jussunk el odáig. Millihertz, ja igen. Millihertz mentő. Jó, egy kábel. Ja, mindig csak egy hertz. Mi? De egy kábel. Az ez. Jó, oké. Egész úgy. Jó? Valami? Fő. Kimenetel, mekkora jelen? 500 millió volt csak elég, nem? Nem tudom, mennyit adtunk neki. Most 500. Nekem Flörben van ilyen, amit így a USB keresztül, de annyira szaraképpen, kevés a felbontás, ilyen 3-20-szor, nem tudom. Könnyen, de ennek sokkal jobb, mint az enyém. Mi a neve? Rajta. És ez mennyi?
Hát én meg Semmi. még Hollandban vettem meg 2 éves a Fleur, 450. Ja, van szóró. Haragszom rá nagyon, mert Mennyit vett? 28. utólag Valami megy. Az olyan volt. ez van nekem. Az már olyan volt. Nem szeretem. Most gyulladt ki. Van valami. De még nincsen. Nem úgy csúszított. Nem jó, de csöndes. Azt mondom. Ennek már jobb a képe látni. Nagyjám, síkcsöve. Jó. Nagyon meleg is. A másik. Biztos, hogy ennyivel kell fritteni? Telefonalaplapok javításánál részletes az hitel. Ez van egy makrólencse, amit én nem vettem. Sajnos, és az SMD ezéket is lehet látni. Megtudod a típusát pontosan. Majd. És videózzál ügyet. Úgy firéi. Ki gondol. Van hozzá egy kis tükör. És akkor kereshetek hozzá a lencsét is. Nem, az van a lencsés, meg a lencse nélkül 10 000 forint különbség van. Én nem tudtam, hogy van olyan, hogy azt vettem volna. Mágnesesen rá csapod, és akkor közelben. Van. Az már jó. Dumba, sípléni. Nem tudom. Ez egy kár. Hát biztos, hogy ennek nem téne problémát a kimenőjellel. Mennyire van a legnagyobb. Sportikon. Ez is melegszik. Tényleg olyan. 97 Mi van most már jó? 100. Én is így. Én nincs itt. Fejtsük meg. Már nincsen kiadva, de ki van adva az Ki van? útra. Azért mondom, már nyomtam be. Színuszom 500 millivolt. Nem, hát én sem vagyok 500 millivolt az elég. Most nem elég, nem elég. Tudom, ezeknek a szuperkapacitásoknak elég nagy az Nem, ez ilyen rossz, ez a... Nem. Nem kell neki csatoló kondé? Nem, mert az ott van. lerakod egy hétre. Az nincs. A 100 nanótok elég. Ezt autóban használják, és ugye arra segít rá, amikor az önnyújtónál állsz a pirosnál fele. Teljesen mindegy, hogy az a kis csülése. Ha olyan sokáig állsz a lámpánál, akkor úgyis nem baj van. De én azt mondom, hogy kombinálva, mert egy elektromos autózás, hogy minden egyes lassítás, így visszatört az autó, tehát gyakorlatilag egy töltés folyamat, és gyakorlatilag egy állandó mindenén székezet. Hát valaminek kéne jönni. Eltárolni, de azt hiszem még fordítani. Kicsit baszik menni. Nézzük meg a stoppal, meg a Geresni. földelvesen kérdés. Másik automata megáll, és még a vezérlés nem tér el egy másodpercet, se egy hónapban, tudatosan eltalálták. Tehát a kondinak a távlassége még volt a Ott tudod szerint. Tudom. Nem jön a ilyen. Nagyon a cache rendszer, hát abban is azt hiszem, ilyen szuperkapacitás. A lényeg az, hogy egy tekercsényt csináltam, aztán az asztalnak a lábából levágtam valamit, ez a vasmat. Jaj, hát itt nem is lesz jó, tehát nincs összetestő, nem? Összesen két